Ma? Valamit nem stimmel. A kártyaszámolás félelmet kelt a kaszinók őrzőinek szívében. Egy jó kártyaszámoló több százezer dollárt is elvihet. Most Poolék is megpróbálják lebukás nélkül lehúzni a bankot. Ismerek olyanokat, akiktől elkobozták a nyereményüket, sőt, jól meg is verték őket. Az eredmény a kártyáktól függ. És ha nem jönnek össze a dolgok, az ember számolni kezd. 03, hol vannak az embereim? Egy férfi, aki bizonyítani akar. Egy csapat szakavatott csaló, egy bevehetetlen kaszinó, és egy zseniális terv a győzelemre. Cinkelők, kártyaszámolók. Las Vegas. Épp most nyertünk Blackjacken a kártyaszámolóimmal. A számolás trükk működött, Paul nagyot kaszált. De van egy bökkenő. Az egyikünknél egy számoló eszköz is van. A biztonsági őrök megszimatolhatják. Cukkoljuk őket, hogy elkapjanak. Csak úgy tudjuk megúszni, ha mindenki higgadt marad, és tartjuk a tervet. Három héttel korábban. A kaszinók rettegnek a kártyaszámolóktól. Egyszerre három szisztémával támadunk, a legegyszerűbbtől a legfejlettebbig. A kártyaszámolók általában hónapokig ülnek egy-egy helyen. Nekünk egy éjszakánk van. A küldetést a Las Vegas-i Fitzgerald kaszinóban hajtjuk végre. Az asztali játékok igazgatója Theo Smith a 80-as években kezdte a karrierjét Atlantic City-ben. És ma ő az egyik legjobb kártyaszámoló és csalóleleplező. A biztonsági csapatom alig várja, hogy lecsaphasson Poolékra. Jól jön az ilyesfajta izgalom a munkánkban. Theo csapata nem tudja, hogy jövünk, és még Theo sem látott minket. De fel kell kötnünk a gatyánkat, ha ezeket a fickókat akarjuk átejteni. Ezért válogattam magam mellé egy szuper csapatot. Jennifer Earholm, ügyes színésznő és tapasztalt játékos, és évekig dolgozott Blackjack krupiéként. Most a másik oldalon teheti próbára a tehetségét. A mi kis osztagunkat Derek Delgadio, a Colorado kölyök egészíti ki. A bűvész tehetség ég a vágytól, hogy Móresre taníthassa a kaszinót. Én nem a pénzre hajtok. Dávid és Góliát régi történetét keltem életre. A kis fickó harcát a nagy ellen, és élvezem az izgalmat, miközben a padlóra küldjük őket. Mindenki ismeri a kártyaszámolás jelenségét, de a legtöbben azt hiszik, hogy meg kell jegyezni a pakliból kikerülő lapokat. Valójában azonban az alacsony és a magas kártyák követéséről van szó, és tudni kell, hogy mi maradt a kártyatartó papucsban. Minél többent a magas értékű lap, annál magasabb a tét. Követjük a lapokat, hogy tudjuk, mi maradt a pakliban. A kártyákat besorolásuk alapján számoljuk. Az alacsony lapok 2-től 6-ig plusz 1-et érnek. A 7-es, 8-as és 9-es értéke 0. A magas lapok, a 10-esek, bubik, dámák, királyok és ászok mínusz 1-et érnek. A számolás nullánál indul, ezzel együnk van. Minél több alacsony lap van, annál magasabb a pozitív érték. Ez mínusz 1-et ér, levonunk 1-et, tehát most 2-ünk van. 3. 4, 5, 6. Plusz 6-nál pedig mindenünket feltesszük. Ha a számolás eredménye stabilan pozitív, tudjuk, hogy a papucs valószínűleg magas lapok vannak. Minél több a magas lap a pakliban, annál valószínűbb, hogy nyerőleosztást kapunk, és a ház veszít. Ilyenkor emeljük a tétet. De csak most jön a java. Nem egyetlen kártyaszámoló szisztémával látogatjuk meg a Fitzgerald kaszinót, hanem egyszerre hárommal. Jennifer módszere nagyon egyszerű. Csak azt kell tudnia, hogy a papucs pozitív vagy negatív. Ha pozitív papucsban van, emeli a tétet, negatív papucsban pedig csökkenti. Ilyen egyszerű az egész. Amikor az ember egyfolytában számolja a kártyákat, kicsit eltompul az agya. Hogy megvariáljuk a dolgot, egy kártyaszámoló eszköz is lesz Jennifernél. Olyan, mint egy kulcstartó, mint mondjuk egy garázs kulcsé. Még egy szobaszámot is ráírtunk. A negatív lapoknál ezt a gombot nyomd meg. A pozitív lapoknál meg ezt. Nulla feletti értéknél hosszan vibrál, a negatív tartományban meg röviden. Ha meg akarod tudni, hogy állsz, ezt nyomd meg.
A kártyaszámolás legális, de amint eszközünk van hozzá, bűncselekménynek számít. Derek sokkal összetettebb, az úgynevezett K.O. kártyaszámolási szisztémával dolgozik. Amint eléri vagy meghaladja -4-et, óriási téteket kezd tenni. Én dolgozom a legbonyolultabb, egy fejlett pontszámolásos módszerrel. Itt minden lapot számolunk, majd az eredményt elosztjuk a papucsban maradt paklik számával. Én a +4-es összegnél kezdem emelni a tétet. És mindezt olyan gyorsan, mint a krupié. A gyorsaságra is edzeni kell. A krupié pedig biztosan odajön majd, és bíztat, hogy dönts. És ha gyanúsnak tűnsz, nagyon gyorsan elkapnak. Több ezer blackjack játszma kell ahhoz, hogy az ember elsajátítsa a kártyaszámolás csinyát-bínyát. Kinél van nagy szám? Nálam. Nálam is. Rengeteg alacsony lapot kaptunk, tehát tudjuk, hogy most magasak jönnek. Most kell rendesen megemelni a tétet. Már jönnek is. Ha jók a számításaink, akkor nagy az esélye, hogy az ott egy 10-es. Nézzük, bukik-e a ház. Itt van. És kint van. Ott az ász. Blackjack, 2 ász. Rendben. Eddig jó. Ez a leosztás tré volt. Oké, menjünk. Irány Las Vegas. Jövünk már bűnös város. Ha minden összejön, komoly leckét adhatunk Teóéknak. Fitzgerald Casino, Las Vegas. A csapatommal 3 különböző kártyaszámolási szisztémával csapunk le a blackjackre. Ne feledjük, hogy nyíltan fogunk játszani. Cukkoljuk őket, hogy elkapjanak. A biztonsági felügyelő rendszerük figyelemre méltó. Közelíts rá mindenkinek az arcára, hogy biztosan meglegyen. A Fitzgeraldban még arcfelismerő rendszer is van. Szóval, aki ide besétál, automatikusan bekerülhet az adatbázisukba. Ráközelítünk az emberek arcára. Elkaptad? Igen. Jó. A számítógép lefotózza és az adatbázisban lévő összes fényképpel összeveti, és mindez a másodperc töredéke alatt megvan. Egy profi kártyaszámolóval nem történhet rosszabb, mint ha felismerik, majd körbeküldik a fényképét az összes többi kaszinóba. Mi a jó a kártyaszámolásban, ha sehol sem játszhatsz? Jennifer és Derek mennek be elsőnek. Elhoztam egy haveromat, a Bikát is, hogy fedezzen minket. Nagyon jól csinálja. Az a feladatom, hogy eltereljem az asztal felé tartó teremfőnök figyelmét, hogy ne rájuk, hanem inkább rám figyeljen. Hello, hogy van? 20. Van még egy szereplője a tervünknek. John Lovick. Nagyon ügyes szerencsejátékos és kártyaszámoló. A biztonságiak megtévesztésére John számolja a kártyákat addig, amíg megérkezem. Ő lesz az előszámolóm. Paul-lal van egy titkos nyelvünk. Én számolok, és amikor megérkezik, megkérdezi, hogy játszom-e. És ahogyan erre felelek, abból megérti, hogy éppen magasan vagy alacsonyan áll le a számolás. Amikor bejövök, John tudatja velem, hogy alacsonyan áll. Hello, hogy van? Remekül, és ön? Én teszem majd itt a legmagasabb téteket, de alacsonyan indulok, amíg erősen 0 fölé nem mozdul a számolás. Az első papucsnál tartunk. A különböző szisztémáink remélhetőleg összezavarják a felügyeletet. Az enyém az egyik legbonyolultabb, egy nagyon fejlett pontszámolási rendszer. Akkor kezdek magasabb tétekkel játszani, amikor a számolás eléri a +4-es értéket. Derek pedig -4-nél teszi ugyanezt. Jennifer csak azt figyeli, hogy a papucs pozitíve vagy negatív. Az nem fontos, hogy például +5 vagy -1. Eddig nem kedvezett a szerencse. Csak annyi a dolgunk, hogy mindenre fittyet hányva a lapokra összpontosítsunk. A papucsból kikerülő minden lapot be kell számítani, különben pontatlan lesz a számolás.
Már fél óránk ráment, de ez a papucs büdös. Egy rossz papucs mindig bosszantó, mert csak egyre rosszabb lesz, mint ez is most. Na, ennek búcsút mondhatunk. Már megint ötös. Új papucs. A következő sem volt jobb. Eddig négy rossz papucson vagyunk túl, és összesen már több mint $1000 vesztettünk. És 13, 21. A kártyaszámolás idegőrlő. Sok pénz és rengeteg idő kell hozzá, hogy átvészeljük a rossz osztásokat. És ezek itt pocsékosztások. De úgy egy óra múlva megfordul a szerencse. Végre egy valamennyire ígéretes papucs. Emeljük a téteket, és kezdünk nyerni. Ezért a pillanatért élnek a kártyaszámolók. És itt van, 20. De ahogy éled a papucs, úgy élednek az őrök is. Az egyik szemem sír, a másik nevet. Kezdünk aratni, de ha elkapják Jennifert azzal az illegális számolóval, megállíthatják a játékot, és mindnyájunkat hátra vihetnek.